Nem, azt néztem, olyan volt, mint alufólia lett volna. Miért hosszú? Alufóliában. Hát el tudjuk, hogy hol volt a bejárat. Halló. Ja? Vesztettük el Farkas Csabit. Című műsorunkat látjuk. Szelíd ez a kutya, nem? RTL Klubtól jött dolgozó kollégák is, neki külön stylistjuk jött, és most éppen a mai csúszásra készülnek elő. Magyarul is beszélnek, igen, meglepő, de nagyon herceg, teljesen herci Norbert, Magyarország. A magyar válogatott edzését látjuk, Flipper öcsivel az élen. Nagyon kemények a srácok, így reggel óta újra sielnek. Nagyon jó. Ez volt az utolsó mondata. Annyira nem jeges. Csúnyán nem beszélünk. Sípolást nem tudok csinálni. Sípolást nem bírok. Jó estét kívánok, jó estét! A nyeremény sorsolás itt lesz? Akkor nem tudok találni. A Rastát parádik. Igen? Oké, jó. Ivi beszállt, mehetünk. Kapaszkodjatok. De hol a születésnapot se hagytuk itt, úgyhogy... Én mondjam, hogy hol kapaszkodj? Nem indultunk el ma még wellnesselni, ezért Laci talált magának egy barátot az interneten. Megmutatom. Hogy hívják őt, Laci? Nem tudom. Laci talált egy barátot magának az interneten. Nézd meg. Ezért Skype-olnak. Eljöttünk az óvoda mellett, és konkrétan beriasztott. Stati nézelődés. Csokkolom Luisa néni. A reptér. Valami hülye fehér piros kis autó mögöttünk. Állítsuk le az illegális kazettahamisítást. Mi? Szombat este.